Tisztelt jelenlévők, kedves tanárok, és ugye szólíthatom így önöket, akkor kedves diákok, mert hogy visszaültek a iskolapadba, és én innen a katedráról, bár már nincs katedra, innen köszönhetem önöket. Hát eljött az az idő, hogy 50 éve már, hogy egy szép júniusi napon, lehet, hogy nem volt ilyen meleg, mint a mai napon, de elmaradtak a Fajszi Általános Iskolából, és mindenki megkezdte a saját életét. Ezen ritka és megismételhetetlen alkalommal köszöntöm önöket a Fajszi Iskola intézményvezetőjeként itt az intézményünk falai között, ami már nem az az iskola, ahol önök jártak, ezt meg is állapították, amikor beléptek ide, de mi most jelenleg itt vagyunk. Úgy gondolom, hogy egy mondat erejéig, mert nem készültem nagy beszéddel, szeretném azért megemlíteni, hogy nekünk a fiatalabb korosztálynak példaértékű az a közösségi összetartás, ami önök között megmutatkozik, azzal, hogy 50 év, hát mondjuk ki, az azért fél évszázad, ugye? Fél évszázad távlatát tekintve még mindig fontosnak tartják azt, hogy a tovatűnt diákévek emlékeit felelevenítsék együtt, illetve hát jelenlétükkel megtiszteljük egymást azért, hogy a gyermekkori barátságot tovább ápolják. Mi az iskola nevében egy nagyon kis aprósággal készültünk önök számára. Egyrészt készítettünk egy kis diavetítést, amit majd a beszéd alatt fogok majd levetíteni, illetve azért a mi iskolánk számára is nagyon fontos az, hogy itt azért egy 50 éves osztálytalálkozó zajlik. Készítettünk egy kis köszöntőt minden résztvevő számára, ezt meg az élménynek fogom odaadni, és fogadják szeretettel, hát egy kicsit gyarapítja majd a mai nap emlékét, és akkor én kívánom önöknek a mai napra, hogy szívükben teljes örömmel éljék meg minden egyes pillanatát, és sok-sok emlékkel gazdagodva búcsúzzanak majd egymástól el a nap végén. Tisztelt igazgatónők, olvasni fogom én is, mert nem tudom fejlődni. Megköszönjük, hogy itt találkozhatunk ebben a szép iskolában, ahol már gyermekeink és unokáink tanulhattak, amely összeépült két régi iskolai tanteremmel, amelyben mi kezdtük annak idején az első osztályt. Köszönjük szépen, és ezt a kis világot. Szépen köszönöm. És akkor még csak egy mondatot, ha megengednének, mert nem mindenki ismer, hogy egy kicsit egy kis személyes hangvételt is, ha megengednének. Azért én bemutatkoznék, én Nagy Gézáné vagyok, de Kékesi Mariannának hívnak, és én unkám. Modrogi Katilája, a Marian. És akkor most 4 sorolvasás lesz. Jó? Juhász Piroska. Kő Mária. Igen. Edovi Piroska. Itt vagyok. Mészáros László. Nánai Zoltán. Csernokadó György. Bánti László. Igen. Pécsi László. Rácz Miklós. Igen. Rákosi Miklós. Igen. Emszabó Júlián. Igen. Szőnyi János. Igen. Tabak Erdő. Igen. Túri Terézia. Szilárd György. Szeretettel köszöntjük a Tóth János osztályfőnökünket, aki 65. június 5-én elbúcsúztatott bennünket az iskolától, és most 50 év után újra itt van velünk. Külön nagy szeretettel köszöntjük Ibolya nénit, aki 15 évig itt volt Fajszon védőjén. Úgyhogy eljöttek, a virágot át lehet adni neki. És köszönjük a névnapján. És külön a névnapján, tegnap volt Ibolya nap. Igen. Igen. Minden jót kívánunk, és akkor a névnap alkalmában külön is nagyon sok szeretettel köszöntjük, és nagyon jó előtt. Utána mindjárt hozzuk a Lázát is, jó? Jó előtt. Az Erzsikét is köszönjük nagyon szeretettel, hogy eljött. Köszöntjük a tanárokat és a Béci bácsit, meg a Fengyői tanár urat. Köszöntjük, hogy eljött. Csekélységgel. A Jancsi bácsit, ugye, ki nem maradjon.
Fogadják szeretettel ezt az ajándékot. Kimaradhatott Akkor felolvasom ezt a szép verset, amivel elindultunk a találkozóra. Elindulok útra fele, kis falumba hazamegyek. Várnak most a barátok, régi osztálytársak. Vajon milyen lesz újra látni, 50 év után találkozni? De ki is vagy, megkérdezni, és mindenkit átölelni. Hányan jönnek ma el megnézni az iskolát, s hányan néznek le ránk, kiknek lelke mennybe száll. És a régi tanáraink közülük még ki élhet, ki érte meg velünk együtt az elmúlt 50 évet. Elindulok, útra kelek, hogy én is még köztük legyek. 50 év nagy idő, egy fél emberöltő. Kicsi falunk Fajsz, ma visszatérek hozzád, és velem együtt köszönt majd 42 osztálytárs. 50 év, hosszú idő egy élet. Vannak osztálytársak, akik ezt nem élték meg. Hallgassátok meg Arany évforduló című versét. Évforduló nagy ünnepén én is ünnepelni jöttem, s a kis szívembe, kis zsebembe ajándékot hoztam. Ajándékom hálavirág, annyi bimbó van rajta, ahány évből, ahány napot közösen ünnepelünk mi ma. Ünnepel az egész osztály, életünknek aranyfényét. Ez a te nagy ünneped, s elfoglaltad helyedet. Községünknek örömnapja, s e hely fakaszton virágot, mi is ezért hálát zengünk, hogy életünk legyen megállva. E templom falai közt keresztelten bérmáltak bennünket. Sokunk itt fogadott örökségget párjának. Hajtsunk most fejet elmúlt tanáraink és osztálytársaink emlékére. Imádkozzunk az Úrhoz, plébános úr közrendelésében. Gyújtsunk gyertyát, először Szamolai Ferenc tanár, aki az osztályvezető mondja. Következő gyertyát Melodi András osztálytársunkért. Következő Horváth Lajos osztálytársunkért. Következő Kocsis Károly osztálytársunkért. Nagy Etelka osztálytársunkért. Sereg István osztálytársunkért.
következő nécses mindazokért, akik hozzájárultak az életben való helytálláshoz. Szüleinkért, óvónőkért, igazolókért, hitoktatóinkért és tanárainkért. Örülünk, hogy a tanárok közül még sikerült élőket találni. Géci bácsi készségtársai. Köszönjük azt a fáradtságot, amit tanáraink nevelésünkre, tanításunkra fordítottak. Bocsássák meg nekünk huncutságainkat, melyekkel bosszúságot okoztunk. Ők indítottak bennünket egy úton, melynek a jelmondata így hangzik: dolgozni csak pontosan, szépen, ahogy csillag megy az égen, úgy érdemes. Visszatekintünk arra az első napra, amikor 57. szeptemberében 6 évesen beültünk az iskolapadba. Már ismertük egymást az óvodából, de az új helyzetben furcsán méregettük egymást. A tanítónéni elmagyarázta, hogy milyen feladatok várnak ránk, hogyan kezdünk hozzá a betűvetés és a számolás alapjainak elsajátításához. Eleinte ez furcsán hangzott, de lassan belerázottunk az iskola mindennapjaiba. Hol jobban, hol gyengébben teljesítettünk. Múltak az évek, az egyik iskolai tanteremből a másikba kerültünk. Markó iskola, Várszegi iskola, eltévesztettem, Markó, Kántorlaki, mert úgy hívtuk, Ródi, gépállomási, Gajdosi iskola. Velem együtt biztosan ti is felidéztétek már a megtörtént iskolai élményeket, melyek mélyebb nyomot hagytak bennünk. A különböző szakkörök, kisdobos és úttörő foglalkozásokra, melyekre fák, versenyekre, fák, virágok ünnepére, énekkarra, hittan órákra. Mind-mind szép emlék szívünkben. Az emlékek felidézése Juhász Gyula költő szavaival még szebbek. A szálló évekkel sok minden megy el, de a szív, a koldus tovább énekel. Remény volt régen, emlék ma csupán, de legalább sírhatsz, tűnj szépek után. Ami emlék, szebb is, mint az, ami él, romok is ragyognak hűs holdfényinél. Lassan 8-osok lettünk, mindenki választott egy iskolai típust, és kiléptünk a nagy életre. Tanáraink, valamint szüleink nevelése révén ide jutottunk, ahol most vagyunk. Küzdelmes éveket éltünk meg. Becsületes tanulással, szakmaszerzéssel, családalapítással, munkával, sok-sok munkával. Többeknek távol szülővalunktól sikerült ezt megvalósítani. Felnőtt emberekké, nyugdíjasokká váltunk. Legtöbben több gyermekkel és unokával megáldva. Most 50 év után együtt vagyunk. Újra méregetjük egymást, mennyit változtunk. Nagy öröm volt számomra, hogy részt vettem a szervezésben. Úgy érzem, valamennyien örültök annak, hogy osztálytalálkozó van. Most pedig a Béci bácsi nekünk elhúzza azt a nótát, hogy kislap áll a nagy Duna Nagyon szívesen. És együtt elénekeljük. Könyvben
Erre intikál.